Sziasztok! Az indexkép alapján már sejteni lehet, hogy mi lesz ennek a videónak a témája, ugyanakkor ez nem egy bemutató videó vagy egy összehasonlító teszt lesz, mintsem inkább arra szeretnék rávilágítani, hogy hogyan jutottam el odáig, hogy az eddig használt GoPro után most nem egy GoPro kamerát vásároltam, és hogyan kötöttem ki a DJI-nak az új Osmo Action 5 Pro kamerájánál. Úgyhogy ebben a videóban most erről lesz szó, csapjunk is bele. Aki régebb óta ismer vagy követi a csatornámat, az tisztában lehet vele, hogy a csatornán látható videó 99%-a az valamilyen akciókamerából esett ki, és annak rendje módja szerint az évek során én is végigjártam a szamár létrát, és kipróbáltam több típusú kamerát. Kezdtem az egyszerűektől, úgymond a gagyiktól, és kikötöttem a GoPro-nál. Ezt a GoPro Session 5-öt, ezt Norbi barátomtól vásároltam meg. Máig hálás vagyok érte, nagyon jó kis kamera, mai napig teszi a dolgát, és ezt nem is szeretném lecserélni vagy eladni. És hogyha 4-5 évvel ezelőtt megkérdeztetek volna, hogy milyen akciókamerát javaslok, vagy mi az én véleményem ezekről az akciókamerákról, biztos, hogy azt mondtam volna, hogy a GoPro-nál jelen pillanatban a piacon nincsen jobb. Ugyanakkor telt múlt az idő, és azt kell, hogy mondjam, hogy a DJI az felnőtt a feladathoz, és nem hogy felnőtt a GoProhoz, hanem sok tekintetben az én véleményem szerint, és ezzel lehet vitatkozni, túl is szárnyalta a GoPro-t. Erre majd rá fogok világítani, hogy az én szempontjaim szerint miért gondolom ezt így. Nos, alapvetően az a kamera, amin keresztül most is néztek, az egy GoPro 8-as, egy GoPro Hero 8, egy média moddal és az ezzel kapcsolatos mindenféle sallanggal. Ezzel kapcsolatosan már elmondtam akkor is, amikor bemutattam ezt a kamerát, hogy volt egy-két dolog, ami nem tetszik ebben a kamerában. Ezen túl se változott, tehát az elmúlt 5 év alatt sem változott az, hogy a behajtható kis rögzítőfüleket nem szeretem, egy kínszenvedést rögzíteni vele a kamerát, főleg ez a vízszintes beállításában okoz problémát, és egyéb problémák is akadtak a kamerával. Alapvetően egyébként egy GoPro, tehát minőségben, alapvetően a képminőségben nincsen vele probléma, ugyanakkor a lefagyás, illetve a túlmelegedés problémája az engem is érintett, ahogy sok más GoPro felhasználót is, és ez az elkövetkezendő verziókban is megmaradt ez a probléma. Mégpedig arról van szó, hogy egy 4K-s felbontásnál 30-40 perc után egyszer csak fogja magát a kamera, túlmelegedik, vagy egyszerűen csak lefagy. Nos, úgy gondolom, hogy ez az adott kategóriában legjobbnak kikiáltott kameránál ez nem egy olyan issue, amivel úgy gondolom, hogy hát törődjünk bele, együtt lehet vele élni kategória. Pláne, ha belegondolunk abba, hogy ezek az akciókamerák, ezek kifejezetten extrém körülményekre vannak tervezve, és extrém helyzetekre, olyan megismételhetetlen dolgoknak a rögzítésére, dokumentálására, ami tényleg lehet, hogy csak egyszer fog előfordulni, és ebben az esetben, hogyha ilyen szituba keveredik az ember, hogy időközben kikapcsol a kamera, nem is biztos, hogy észre fogja venni, mert mondjuk a fején van rögzítve, a mellkasán van rögzítve, vagy valahol egyéb más részen van rögzítve a kamera, úgyhogy ez egy igencsak kellemetlen szitu. Ha ezen túl is tudunk lendülni, tehát túl tudunk azon a problémakörön lendülni, hogy egy ilyen kamera, ami ilyen paraméterekkel rendelkezik, ilyen hibával küzd, akkor még mindig ott van az, hogy mi az, amivel többet tud nyújtani egy új GoPro. És ugye kidobták a GoPro 13-at, és nagyon sokáig vaciláltam, illetve gondolkoztam, túrtam a teszteket, nézegettem, hogy mi az, ami az én szempontjaim szerint esetleg javulás, vagy olyan plusz hozzáadott értéket biztosít annál a kameránál, ami miatt azt érdemes megvenni. De azt kell, hogy mondjam, hogy arra jöttem rá, hogy a GoPro 13 a 12-höz, illetve a 11-hez viszonyítva nem nyújt olyan sok extrát.
Leginkább úgy gondolom, és ez csak az én véleményem lehet, és ezzel megmondom, ér vitatkozni, tehát nyugodtan írjátok le a komment mezőbe, hogyha ezzel nem értetek egyet, vagy más a véleményetek. Én úgy gondolom, hogy a GoPro 13 különböző tartozékok közé beszúszakolt kamera lett. Hogy mit gondolok erre, vagy miért gondolom ezt? A GoPro 13-hoz ugye mindenféle lencse modokat lehet kapni, ami tök jó, tök szuper, ehhez nem lehet kapni lencse modokat, lehet ugyanakkor kapni makrólencsét ugyanúgy, tehát utángyártottba lehet hozzá vásárolni makrólencsét, sőt, akár még egy step-up gyűrűt is tudok hozzá vásárolni, sőt vásároltam is, amivel a szűrőmenet megnövelhető, és így bármilyen más egyéb optikai tartozékot rá tudok tenni. Nos, ezek a lencse modok, ezek megint csak addig tűnnek szupernek, hogyha te először vásárolsz GoPro-t, és először beleesel ebbe a GoPro-s körbe, ugyanis a GoPro előszeretettel játsza azt, hogy bizonyos tartozékok, bizonyos fejlesztések után ő szánt szándékkal határt szab, gátat húz az egyes kategóriák között, hogy ezzel kényszerítse rá nyilván a gyártó a felhasználókat, hogy az új kamerát megvegyék, mert csak ahhoz tudja használni az adott komponenst. Ugyanakkor a GoPro 13-nak a lencséi, azok bár visszafelé kompatibilisek lennének, mert ugyanaz a bajonett van rajtuk, mégsem tudod rátenni őket a GoPro 12-re, csak a 13-ra tudod rátenni. Nekem ez nem volt szempont. Tehát a lencséknek a cserélhetősége az az én esetemben nem volt szempont. Viszont ami szempont volt, hogy ennek egy upgrade-elt aksia van, egy sokkal nagyobb aksit kapott, illetve a benne lévő processzor miatt sokkal jobb az energiahatékonysága. Erre azt mondják, hogy 4 óra felvételt tud. Nos, ha ennek a felét tudja, ami papíron le van írva, annak a felét tudja, akkor én már boldog vagyok. És ugye ebbe az aksi, ez igazából egy nagyobb méretű, nagyobb kapacitású aksi van benne, ez egy 1950 mAh-órás aksi, ez így néz ki. Ezzel párhuzamosan a GoPro-nak az aksiját is upgrade-elték, és nagyobb lett a kapacitása, és többet tud. A két világ között egy nagyon éles eltérés az, hogy míg ebben ugye upgrade-elték az aksit, és egy nagyobb aksit tettek bele, a GoPro-é az ugyan nagyobb lett méretileg, és más lett a kialakítása, éppen ezért a régi kamerákba valamiért nem lehet beletenni, tehát nem tudod használni a GoPro új aksiját a régi kameráidba. Ezzel ellentétben ezt az aksit simán bele tudod tenni az Action 4-be és az Action 3-ba, mivel az Action 4 és Action 3 kapott egy firmware frissítést, amivel felkészítették arra, hogy a nagyobb kapacitású aksit is tudja majd használni. Milyen fura, nem? És ugyanez fordítva is igaz, tehát az Action 3-nak és az Action 4-nek az aksiját ugyanúgy ebbe is bele tudom tenni. Hozzáállásbeli különbségek vannak. Következő, ami szintén tartozékokkal kapcsolatos, az a mágneses gyors cseretalp, ami most már elérhető a GoPro-hoz is. Köszönjük szépen a DJI-nak, ez ugye egy ilyen kis füles tartó, amivel a kamerának az aljára tudjuk rögzíteni magát a gyors cseretalpat, és ez a DJI-hoz járó bumper kerethez, ezt nem kell külön megvenni, tehát ez jár hozzá, ezt csak így mondom. Ez ugye az aljára is felrögzíthető, és ezzel a kerettel így az oldalára is tudjuk rögzíteni, tehát egyből ilyen portrémódba is tudunk rögzíteni bármilyen videót, úgyhogy ez is egy jó kis hozzáadott érték. Hozzáteszem, hogy ez a gyors cseretalp, ez ugye nem jár a GoPro-hoz, tehát ezt külön kell megvásárolni. Ez a gyors cseretalp nekem több szempontból is hasznos, ugyanis sokszor van az, hogy cserélgetem a kamerának a pozícióját bizonyos felvételekhez, és ilyenkor, hogyha leveszem mondjuk a GoPro-t a helyéről, akkor utána ugyanazt a szöget beállítani már elég nehéz. Ezzel viszont, hogyha veszek egy ilyen cseretalpat, amit vettem is egyébként, ilyen 2000 forint körül van az AliExpressen, ráteszem fixen a tripodra, akkor az ott van, be van állítva, hogy ebben a
látószögben fog majd nézni, és innentől kezdve az úgy van. Tehát nem kell onnantól kezdve mozgatnom. És akkor térjünk át arra, hogy mi az, ami még igazán megfogott ebben az Osmo Action 5 Pro-ban. Nos, a kijelző mérete az nagyobb, mint a GoPro-é. Nyilván nagyobb, mint a 8-as GoPro-é és érzékenyebb, de a GoPro 13-nál is nagyobb a kijelzője, és ami nem utolsó szempont, hogy ez OLED kijelzőt kapott. Amennyire nem szeretem az OLED kijelzőt mondjuk sportóráknál, úgy nagyon nagy előnyét élvezem ilyen mindenféle egyéb kütyünél, ahol nagy fényerőre van szükség, és jó betekintési szögre. Ez egy nagyon szép kristálytiszta kijelző, és az első kijelzője is nagyobb egyébként, mint a GoPro 13-é. Ami még hozzáadott extra a GoPro-val szemben, hogy ez érintésérzékeny, és ugyanúgy tudom kezelni magát a kamerát az előlapi kijelzőről, ugyanazokkal a funkcionalitásokkal bír, mint mondjuk a GoPro-nak a hátsó kijelzője, vagy ennek a hátsó kijelzője. A felvételi módokba, megapixel háborúba, képminőségben nem mennék nagyon bele. Van egy rakás videó a YouTube-on, meg lehet nézni, vannak erre specializált youtuberek, akik erről készítenek mindenféle videót, és mindenki eldöntheti, hogy kinek melyik tetszik jobban képminőségbe, illetve színhűségbe. Színhűség tekintetében még annyit el szeretnék mondani, hogy az Action 5-ösön van itt az O betűnél, nem tudom mennyire látszik, lehet, hogy látszik. Van egy kis luk, ez pedig a fényérzékelő szenzor, ami igazából a fehér egyensúlyt hivatott állítani, úgyhogy az ezen keresztül érkező fény alapján fogja majd meghatározni, hogy milyen fehér egyensúly legyen, hogyha automatikus beállításon van. Ezt nyilván nem érdemes letakarni. Nem látom értelmét annak sem, hogy képminőség és működés szempontjából összehasonlítsam a GoPro 8-at, illetve ezt a kamerát. 5 év vagy 6 év különbség van a két technika között. Ez nagyon nagy technikai ugrást jelent, és nem látom értelmét így, nem lenne fair összehasonlítani. De azt mindenképpen szeretném elmondani, és ez Bringábor túráknak volt is a kérdése, hogy sötétben, illetve rosszabb fényviszonyok között milyen képet csinál az Osmo. Nos, van neki egy szuper éjszakai módja, és elképesztően jó világos képet csinál. Ez párhuzamosan együtt jár azzal, aki fotózásban benne van, az nyilván tudja, hogy ezzel zajosabb lesz a kép, de sokkal-sokkal jobb minőségű képet csinál ez sötétbe, mint a GoPro 8-as. Tényleg elképesztő a különbség. Illetve kérdés volt még tőle, hogy a Field of View az milyen, mert hogy ő is ugye a GoPro-nak a narrow beállításához, illetve a lineár beállításához van szokva, és hogy a mindenféle teszteken látszik, hogy ennek egy sokkal tágabb látószöge van, és ezt meg kell, hogy erősítsem, szóval ennek egy tágabb látószöge van. Ez remélem, hogy nem lesz zavaró majd a videóimon, szerintem meg fogom tudni szokni. Stabilizáció tekintetében, képstabilizálás tekintetében két fajta alapvető mód van benne, ez a Rocksteady és a Rocksteady Plus, illetve van egy sport és egy daily módja, ezek közül lehet választani. Most ezeket lehet hasonlítgatni, hogy mennyire jó ez a GoProhoz, vagy mennyire nem. Nekem ez szerintem meg fog felelni. A GoPro 8-assal sem volt egyébként különösebben problémám ilyen tekintetben. Ami még jó, hogy ugye van már ez a Horizon Leveling cucc, ami azt jelenti, hogy 45 fokos dőlésig tudja kompenzálni a dőlést úgy, hogy maga a kamerának a felvett kép síkja az egyenesen marad, illetve van egy aktív követés funkciója, ami azt jelenti, hogy egy kisebb felbontásban, de tudja magát a témát követni. Tehát, hogyha én mászkálok a kamera előtt, akkor egy bizonyos szögön belül tud követni a kamera. Ez is egy szempont volt a választásnál. És akkor térjünk rá egy kicsit arra, hogy ugye most az a setup, amin keresztül néztek is, az ugye úgy épül fel, hogy van maga a GoPro 8, van hozzá egy média mod, de hogy miért kell a média mod? Ugye azért, mert a nyomorult GoPro-ra nem lehet simán csak rádugni egy mikrofont és felvenni értelmes hangot,
mindenképpen kell hozzá ez a média mod, amiben van egy mikrofon, amit életemben egyszer használtam, amikor kipróbáltam, és egyébként egy külső rádugott mikrofonon keresztül veszi fel a hangot, illetve van hozzá egy külső kijelző, mert a 8-ason azon még nincsen előlapi színes kijelző, tehát nem tudom visszanézni, hogy én most hogy nézek ki, illetve hogy van beállítva a kamera. Úgyhogy ez a kijelző, meg ez a média mod, ez még hozzájött az árához, és hogyha a mikrofont szeretnék csatlakoztatni a GoPro 13-hoz, akkor a szitu az ugyanaz lenne, mivel sem USB-n, sem jacken keresztül nem tudsz hozzá mikrofont csatlakoztatni. Tudsz Bluetooth-on keresztül csatlakoztatni egy-két fajta mikrofont, de ez nekem nincs, tehát ez az opció, ez nem volt szempont. Ehhez is tudsz egyébként a DJI Mic 2-ből kettőt is tudsz egyszerre párosítani ezzel a DJI Action 5 Pro-val. Nincsen ilyenem, ez most jelenleg nem szempont. Ugyanakkor, amit a DJI Action tud, az nem más, mint az, hogy van nekem egy ilyen Boya vezeték nélküli mikrofon szettem, ami egyébként USB-vel és jackkel is működik, és fogom és szépen az USB-s C-s portra, így ahogy van, így rácuppantom, és ez így ahogy van működik. Tehát nem kell hozzá média mod, meg semmi egyéb csatlakozó, ez felismeri, és tudod használni. Sőt, még a hangszintet is tudod állítani, és emellett még olyat is tud, hogy miközben én ebbe a mikrofonba beszélek, ez backupként a saját mikrofonján keresztül vesz egy extra hangot, így lesz egy backup sávod, hogyha valami gebasz történne a mikrofonnal, lemerülne, eltűnne valami, akkor még mindig van egy hangsávod, amit tudsz használni. És ez egy nagyon nagy hozzáadott érték. Mert nem kell megvenni egy 30-40 ezer forintos keretet, csak azért, hogy rádugjál egy mikrofont. És ez a backup feature is egy nagyon jó dolog, mert ha hozzám hasonlóan más is belefutott már abba a problémába, hogy felvett egy hosszabb anyagot, és aztán utána észreveszi, hogy hű, nincsen hang, valamilyen oknál fogva, akkor bizony vakarja a fejét. Egy szó mint száz, a DJI az nagyon úgy tűnik, hogy egy sokkal felhasználóbarátabb ökoszisztémát hozott létre ezzel az Action-nel és a többi modelljével, illetve többi tartozékával együtt. Úgyhogy, ja, ez az a pont, ahol én elengedtem a GoPro-t. A GoPro 8-as egyébként megmarad, mégpedig azért, mert egyrészt olyan mértékben zuhant be az ára ezeknek a készülékeknek, hogy nincs értelme eladni. Egy ilyen szettet, ami most nekem össze van állítva média moddal, display moddal, mindennel együtt, ezt ilyen 70 ezer forintért dobják utánad. Na most én 70 ezer forintért ezt a szettet így nem fogom eladni, mert lényegesen többbe került ez nekem. Teszi a dolgát, másodlagos kamerának ez tökéletesen jó lesz. Remélem, hogy a DJI Osmo Action 5 Pro beváltja a hozzáfűzött reményeimet, és a következő videót a csatornán már ezzel a kamerával láthatjátok. Oda is leírhatjátok majd, hogy mennyire tetszik esetleg annak a felvétele, vagy mennyivel volt jobb vagy rosszabb a GoPro-i. Úgyhogy ez a kis értekezés most erről a GoPro-s DJI-os dologról ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett vagy segített bármiben, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!